Sziasztok, üdvözöllek titeket újra itt a csatornámon, én Zsuzsa vagyok, ez itt a Megcsinálod Anyuci, és elhoztam nektek ennek a videónak a második részét. Már akkor, mikor azt a videót szerkesztettem, de konkrétan mikor már lezártam a felvételeket, már utána rengeteg sok dolog összejött a fejemben, és eszembe jutott, hogy mennyi minden van még, amin az ember takarékoskodni tud, és mi úgy is csináljuk, viszont ennek a videónak az elején mindenképpen szeretnék rávilágítani néhány fontos tényre a múltkori videóval, meg ezzel a videóval kapcsolatban is, mert az előző videóm alatt hál' Istennek egyébként sokkal jobb kommentek érkeztek, mint amikre számítottam, mert manapság Magyarországon anyagiakról beszélni, igen, bicskanyitogató, és tudom azt, hogy nagyon megoszlanak a vélemények az emberek között. Én elmondtam abban a videóban is, hogy teljes mértékben tisztában vagyok azzal, hogy nem egyformák az anyagi körülményeink, mások a havi bevételeink, ezáltal mások a prioritásaink is, más dolgokat engedhetünk meg magunknak, és másképp tudunk ezáltal takarékoskodni is, meg más összeget tudunk megspórolni is, már ha meg tudunk. Teljes mértékben tisztában vagyok vele. Én igyekeztem olyan tényeket összeszedni, és olyan problémákat megnevezni, amik egyébként meg problémának számítanak, és meg lehetne lenni azok nélkül, a problémák nélkül, és azért vontam bele a videóba, mert igenis azon sokat lehet spórolni. Például, mint a dohányzás. Tehát igen, belevettem a dohányzást, mert ez egy amolyan népbetegség, vagy népfüggőség, mert rengetegen dohányoznak. Tehát Magyarországon konkrétan a férfiaknak a 21,5%-a, a nőknek meg a 17,3%-a dohányzik. És szerintem ez egy óriási arány a rossz irányba. És emiatt vettem bele. De természetesen nem írtam azt bele, vagy nem mondtam azt, hogy nem járunk luxusnyaralásokra, és ezáltal rengeteges spórolunk, mert nem is tudnánk megtenni azt, hogy luxusnyaralásokra járjunk, mert a keresetünkbe nem férne bele, a költségvetésünkbe. Volt, aki azt írta, hogy rengeteg az előítélet az ilyen videókba. Én egyáltalán nem gondolnám, hogy én előítéletesen beszéltem ezekről a dolgokról, nem is szándékoztam, pusztán segítségből mondom el, mert lehet, hogy valakinek csak pont ennyi löket kell, hogy átgondoljon bizonyos dolgokat. Lehet, hogy valaki hasonlóan él, mint én, és megerősítést nyer ezáltal a videó által, hogy igenis nem annyira fukar, vagy nem butaság, amit csinál. Mi azért takarékoskodunk, ezt az előző videóban nem mondtam el, és azért élünk takarékosabb életet, amin takarékoskodunk, mert egyrészt vannak céljaink, mindig vannak kisebb, meg nagyobb céljaink is, amiket szeretnénk elérni, és mondjuk szükség van hozzá anyagiakra is. Pénzbeli vonzata is van ezeknek a céloknak, nem is kicsi. Az ember úgy tud elérni célokat, hogyha rádolgozik. Mi így tudunk rádolgozni energiával, munkával, és azon, hogy más dolgokon spórolunk, amit csak tudunk. A következő dolog, ami miatt szerintem nagyon-nagyon fontos takarékosabb életet élni, az az, hogy felelősséggel tartozunk a gyerekeinknek azzal, hogy egy olyan értékrendet képviselve élünk, és éljük az életünket, ami által példát tudunk mutatni nekik, és nem egy pazarló életre tanítjuk meg őket, mert aztán mikor kilépnek a nagyvilágba, és nekik maguknak kell megkeresni a pénzt arra, hogy megélhessenek, akkor lehet, hogy egy kicsit zokul fog neki esni, hogy hoppá, én otthon mindent megkaptam. De tennem érte semmit nem kellett, és ezért van az, hogy egyrészt szerintem ezért is megéri takarékosnak lenni, és megéri a gyerekeket is belevonni a terveinkbe, abba, hogy az mennyi pénzköltéssel jár, hogy mennyit keresünk, mennyit kell azért dolgozni, hogy már kicsi korba egy kicsit érezzenek abba bele, hogy a pénz az nem az égből hull, hanem azért anyának meg apának dolgozni kell, és ki hogyan veszi ki a részét a munkából, ez már teljesen mindegy, de nem szabad pazarló életet élnünk, mert egyszerűen azzal semmiféle formában nem teszünk jót, se magunknak, se a gyerekeinknek, de ezt megint mondom, hogy ez megint csak a saját személyes véleményem, és nem muszáj velem egyetérteni,
csak elfogadni, hogy nekünk ez a jó, mi így élünk, és hát, ha valakinek ezáltal egy kis ötletet tudok adni, vagy nem tudom, vagy felnyitom a szemét, nem tudom. Ebben reménykedem. Úgyhogy most fogadjatok szeretettel tőlem megint egy néhány olyan pontot, pontosabban 8 olyan pontot, amikben el fogom nektek mesélni, hogy mi az, amiken takarékoskodunk, és egyébként a legtöbb olyan pont, amiken mi takarékoskodunk, akár az előző ilyen videómban, akár ebben a videóban, az olyan, hogy élhetnénk vele. Mert lehet, hogy kijönnénk havi szinten úgy, hogy mindennel, tényleg, hogy mindezzel élnénk, hogy nem néznénk oda annak, hogy fodrászhoz járok, vagy körmöshöz, vagy bárhova járok, teljesen mindegy, nem ez a lényeg, hogy mi, hanem ez az összes felsorolt dolog, hogy ezt nem kihagyom, hanem megteszem. Viszont akkor nyilván az ember nem tudna célokat elérni, nem tudna tervezni, akkor sokkal jobban meg kellene húzni a határokat. Lehet, hogy egyik hónapról a másikra jönne, ezt nem lehet előre tudni, mert igazság szerint, ha még nagyon-nagyon őszinte akarok lenni, és még annál is őszintébb, akkor mi teljesnek érezzük az életünket úgy is, hogy ezeket a dolgokat mellőzzük, és igazából nincs is rá igényünk. Most ez egy kicsit hosszabb bevezető lett, de szerettem volna egy kicsit átláthatóbb képet nyújtani arról, hogy mégis mi az, ami miatt készül ez a videó, és mi az, ami miatt mi igyekszünk minél takarékosabbak lenni. Úgyhogy ne fogjátok fel ezt ítélkezésnek, meg észosztásnak, meg semmi ilyesminek. Ez tényleg csak egy olyan dolog, amit szeretettel mesélek el nektek, és hát ha profitálni tud belőle valaki. Az első az ebben a videóban, hogy nem veszünk palackozott ásványvizet, tehát a napi folyadékbevitelünk, a napi folyadékfogyasztásunkat azt nem palackozott ásványvizekkel fedezzük, hanem van ez a Wellnet csapra szerelhetős vízszűrőnk, amit már több mint 4 éve használunk, és nagyon-nagyon szeretjük, azóta már 2-szer volt benne szűrő cserélve, nagyon-nagyon szeretjük ezeket a vízszűrőket, és konkrétan eszméletlen sokat lehet így a vízfogyasztáson megspórolni, főleg úgy, hogy mi nagyon-nagyon sokat iszunk. Nagyon rengeteg vizet fogyasztunk. Mi a gyerekeket is úgy szoktattuk, nem jellemző ránk, hogy ilyen édesített üdítőket, meg ilyesmiket fogyasszunk szomjoltás gyanánt, hanem tényleg csak vizet iszunk, és főleg mostanában, hogy már bejött ez a palack visszaváltás, szerintem sokkal praktikusabb is, mert eszméletlen mennyiségű palack gyűlne össze. Úgyhogy szerintem ez egy nagyon-nagyon hasznos dolog, és bátran merem ajánlani mindenkinek. És azért is nagyon szeretem, mert van rajta egy átváltószelep, ami azt teszi lehetővé, hogy ugye csak a főzéshez, meg az iváshoz használd, a kézmosáshoz, meg ilyenekhez ne pazarold a szűrő részét, ugye, mert ez literre van számolva, hogy körülbelül milyen élettartamú egy-egy szűrőbetét. Úgyhogy nagyon-nagyon ajánlom. A következő az, hogy soha nem rendelünk tortát. Szerintem iszonyat felmentek a tortaárak, és megértem, mert egyébként meg sok munka van egy tortának az elkészítésével, de ezzel is úgy vagyok, hogy miért csináltassam másra, hogyha én is képes vagyok elkészíteni. Amikor az első gyerekem első éves születésnapjára elhatároztam, hogy tortát fogok sütni, a végeredmény katasztrófa lett. Borzasztóan csúnya lett a torta. Az íze az mindig jó volt, de nem tudtam egy normális piskótát sütni, nem tudtam egy normális krémet csinálni, nem tudtam, hogy a tortát egyébként úgy szokták csinálni, hogy előbb összerakják, aztán hagyják egy éjszakát, hogy összeálljon, aztán utána burkolják, csúszott-mászott, katasztrófa lett. Aztán kezdtem egyre jobb lenni, bár még a második gyerekem első szülinapjára is borzalmas tortát tudtam sütni, meg még a második gyerek, vagyis az első gyerek második szülinapjára se volt valami jó, de aztán rátaláltam bebére, és a videói alapján megtanultam tortát sütni, azóta folyamatosan sütöm a tortát, és ha kiszámoljátok, 6-an vagyunk, ez éves szinten 90 000 forint, hogy ha levonom azt a költséget, amit én költök anyagra, és kihozok annyiból egy tortát, tehát ez nem azzal együtt, hanem azon kívül tisztán 90 000 forintot megspóroltam azzal, hogy nem csináltatom a tortát, hanem én magam készítem el, és mostanában
szerintem egész jó tortákat sütök. Igaz, hogy én nem csinálok ilyen cicomákat kívülre, de az ízük az fenomenális. A következő dolog, amit már többször is említettem nektek, és szerintem biztos nagyon sokan tudjátok, meg így csináltok ti, és főleg, hogyha nagy családosak vagytok, hogy a legtöbb mindenből nagy kiszerelést vásárolunk. Vannak kivételek, képzeljétek el, de például mosószer, mosógél, mosogatószer, ebből mindenből igyekszek a nagy kiszerelést választani, mert ha egységárát nézzük, kiló vagy literenkénti árában akár 1000-1500 forintos különbségek is lehetnek, és van hova tenni, a legtöbb ember igyekszik így választani, mert akár még, hogyha egyedülállóként élnék is, lehet, hogy jobban megvennék egy nagy kiszerelést, mert hosszabb ideig elég lesz ennyi. Nem kell boltba sem mennem. Úgyhogy én ezt mindenkinek szívből ajánlom. Vannak kivételek, mert például a múltkor, hát a tegnap bementem a Rossmannba, és egyfajta krémet használok most, hidratáló krémet, a Nivea Soft tégelyes krémet, és néztem, hogy van belőle 200, 300 és 500 millis, és képzeljétek el, hogy az 500 millisnek majdnem 2000 forinttal többe került az egységára, a kilóára, mint a 300 millisnek. Úgyhogy ez érdekes. Nagyon-nagyon érdekes, és az embereket egyébként még ezzel is át tudják így verni egy kicsit, hogy nagyon sokan arra vannak ráfókuszálva, hogy az nagyobb, akkor az biztos olcsóbb, hogyha egységárát tekintjük, de egyébként nem. Úgyhogy nagyon fontos, hogy mindig hasonlítsuk össze az egységárakat, mert egyébként nem mindig a több, a kevesebb. A következő az a vízfogyasztáshoz kapcsolódik, ami nem más, mint bárhova megyünk, teljesen mindegy, hogyha csak 1 vagy 2 órára is megyünk el itthonról, akkor mindig viszünk magunkkal kulacsban vizet. Ez nem csak takarékoskodás szempontjából jó választás, hanem egészség szempontjából is, mert víznek mindig kell nálunk lenni, és abból a szempontból takarékoskodás, mert ha megszomjazol, akkor viszont így is úgy is megveszed azt a palackos vizet, meg hát ugye, mint mondtam, mi amúgy is vízszűrőt használunk, tehát hogy sokkal olcsóbban jön ki nekünk a víz, ezáltal természetesen viszünk magunkkal vizet, és még nem csak vizet, hanem általában valamilyen egészségesebb nasit, vagy szendvicset, vagy valamilyen ételt is, vagy ha tudom azt, hogy hosszabb útra megyünk, vagy hosszabb ideig leszünk ott valahol, és pont beleesik az ebédidő, és várakozni kell, akkor ilyen hűtőtáskában, amilyen szigetelt táska, bele szoktuk rakni a megmelegített ebédet, és akár azt is elvisszük magunkkal. És nekünk ez így nagyon-nagyon bevált, mert az esetek legnagyobb százalékában mindig van itthon valamilyen főtétel a hűtőben, és ezzel, mint mondtam, az ételeken, az ilyesmi nagyon-nagyon sokat lehet spórolni, takarékoskodni. Természetesen étel csak akkor viszünk magunkkal, hogyha nem egy kiruccanásra megyünk, mert hogyha valahova kikapcsolódni megyünk, akkor egyértelmű, hogy beülünk valahova enni. Következő, amint takarékoskodni szoktunk, az az, hogy mikroszálas kendőket használok mindenre. Tehát takarításhoz, ilyesmihez én soha nem használok papírtörlőket, meg ilyen-olyan kis törlőkendőket, mert egyszerűen ezek a mikroszálas kendők mindenre jók. Az ablaktisztító szett az konkrétan olyan, hogy ahhoz nem kell ablaktisztító folyadékot vennem, tehát én azt se veszek már évek óta, mert ez olyan, hogy egyiket bevizezed, a másikat szárazon hagyod, a vizessel áttörlöd, aztán a szárazzal is csíkmentes, gyönyörű, ragyogó, vagy különböző kendőket használunk fürdőszoba takarításhoz, konyhai takarításhoz, portörléshez, mindenhez, úgyhogy nagyon-nagyon szeretem, és tényleg rengeteget lehet ezekkel is spórolni, és ráadásul azért is nagyon szeretem, mert én nagyon kedvelem az olyan dolgokat, amik ott vannak nekem mindig, és moshatóak, többszörösen újra használhatóak, és nem utolsó sorban ez egy környezetbarátabb megoldás is, úgyhogy én mindenkinek csak ajánlani tudom. Illetve, amit már mondtam nektek, a 25 dolog, amit nem veszek idén videómban is, hogy vattakorongokat sem használok, hanem a mikroszálas kozmetikai kendőket használom a helyett is, úgyhogy tényleg szépből ajánlom mindenkinek, mert szinte mindenféle célra találtok ilyen mikroszálas kendőket. A 6. pont, igyekszünk mindenből a jobb minőséget választani. És ez főleg az ilyen nagyobb kiadásoknál érvényes, vagy gépeknél, vagy mondjuk egy cipőnél, mert az fontos, de most már inkább ruházatnál is, mert oké, hogy használtan veszek meg valamit, de a használtból is igyekszek a jobb minőségűt választani, mert
rájöttem arra, hogy ami rövid távon olcsóbb, az hosszú távon sokkal drágább lesz. És ez ugyanígy van, mert lehet, hogy egyszerre egy nagyobb kiadás. Nem megyek el amellett, hogy meséltem már nektek, hogy a férjemnek van egy Panama Jack ilyen bakancs félcipő közötti cipőszerűség, de inkább télen használja, mert nagyon vastag a talpa. Az a lábbeli neki már 14 éve megvan, konkrétan 14 éve, nem hiszitek el, még mindig olyan pöpec állapotban van, hogy én magam sem hiszem, elég egy kicsit ápolni, rendben tartani, ultra kényelmes, nagyon szereti, és ugye, amint mutattam már nektek a Vinted videóban is, hogy nekem is sikerült egy ilyen Panama Jack márkájú bakancsot beszereznem a Vinteden, valamelyik nap meg is jegyezte a férjem, hogy látom, nagyon szereted ezt a bakancsot, mert minden nap ebbe jársz. Hát mondom, egyrészt igen, mert azért is, mert nagyon szeretem, másrészt ez az egyetlen egy bakancsom van, de hogy nincs is szükségem másikra. És van egy olyan megérzésem, hogy éveken keresztül nem fogok ilyen jellegű bakancsot venni, mert egyszerűen ez úgy tökéletes, ahogy van. Nagyon-nagyon szeretjük, de minőség. Újonta egy ilyen rettenetesen drága, nézzetek utána. Most az ilyen típusú bakancs, ami nekem is van, újonnan egy ilyen 70 000 forint körülbelül. De amikor a férjem vette 14 évvel ezelőtt az övét, akkor is már 40 000 forintért vette, de gondoljatok már bele, és osszátok el a 40 000-et 14 évre, és nem megyek el amellett, hogy nagyon kényelmes, nagyon strapabíró, és szerintem az ilyenek az egyik legjobb választások. Úgyhogy szerintem bőségesen megéri rá spórolni, vagy félretenni, vagy áldozni rá, mert hosszú távon sokkal kifizetődőbb. Volt olyan, hogy szükségem volt egy robotgépre ezelőtt 5 évvel. És megmondom nektek őszintén, hogy már akkor is szemezgettem a KitchenAid-del is, meg a Kenwooddal is, de hát a KitchenAidről még csak beszélni sem mertem, mert az iszonyat pénzbe kerül. A Kenwood az meg szintén sokba került, viszont baráti báron a KitchenAidhez képest, de nem vettem meg, mert úgy voltam vele, hogy és ha nem is fogom kihasználni, bár tudtam, hogy ki fogom, mert folyamatosan szükségem van az ilyen habverésre, dagasztásra, ilyesmire, mert mindig csinálok ilyeneket a konyhában, de megvettem egy olcsóbb, egy Klarstein gépet, és nem a márkát akarom degradálni, mert lehet, hogy márkán belül ez a kategória egy silányabb minőség volt, és akkoriban az se számított túl olcsónak, mert 5 évvel ezelőtt volt egy ilyen 42 000 forint, és megvettem, és nem szerettem. Attól megszabadultam, és eltelt 3 év, mire rájöttem, hogy tényleg szükségem van egy ilyen gépre, na és akkor most befektetek, és megvettem ezt a Kenwood robotgépet, és nagyon-nagyon megérte, mert egyszerűen hibátlan. Ez engem olyan mértékben kisegít a konyhai teendőim során, hogy azt elmondani nem tudom, eszméleten erős a motorja, nagyon sokat bír, nagyon jól csinálja, amit csinál, úgyhogy tényleg megéri. Inkább várni, és összerakni rá a pénzt, de venni egy jobb minőséget, ha tényleg szükséged van arra a bizonyos dologra. A 7. dolog, amivel lehet, hogy sokan nem fogtok, sőt biztos vagyok benne, hogy sokan nem fogtok egyetérteni, az az, hogy soha nem veszünk addig telefont, új telefont, amíg az előző még elfogadhatóan működik. Erről is beszéltem már az előbb említett videóban, de ezt továbbra is hangsúlyozni tudom, mert ez is egy írtó nagy kiadás tud lenni, és veszteséges, mert egy telefon akár egy hónap használat után is már közel nem ér annyit, amennyiért megvetted, és egyszerűen nem érzem azt fontosnak, hogy azért, mert kijött egy új típus, vagy a márkán belül egy újabb, feltuningolt verzió, nekem feltétlenül másik telefonom legyen. Tényleg, ameddig kiszolgál, addig tartjuk, nem cseréljük a telefonjainkat. Nincs is ezen olyan sok mindent mit beszélni, szerintem világossá vált így is számotokra, hogy ezen tényleg nagyon sokat lehet spórolni, és takarékoskodni, és ezt szerintem tartani is fogjuk továbbra is, ezt a tendenciát. És hát az utolsó, ami a leges-leges legmegosztóbb lesz így a videó végére, de ne haragudjatok, nem szerettem volna kihagyni, mert úgy látszik mostanában nagyon szeretek belenyúlni kényes témákba. Nem baj, lesz mind vitatkozni nektek a videó alatt, bár nem ez a célom. Mindenki nyugodjon meg. Nem veszünk soha semmit részletre, hitelre. Kivétel ez alól
a házunk, mert ehhez felvettük a csokot, mind támogatásban, és mind a csok kedvezményes kamatozású hitelt is, mert nem lehetett nem felvenni. Tehát az akkori házfelértékelés a tervek alapján nem tette azt lehetővé, hogy ne vegyük fel, mert akkor sokkal nagyobb tőkénk kellett volna, hogy legyen, és mi hiába kihoztuk olcsóbban a házat, mint ahogy a tervezeten azt ők felértékelték a tervezet alapján. Az indulásnál akkor sem tudtuk azt megtenni, hogy ne vegyük azt a hitelt fel, mert mondom, akkor milliókkal több tőkének kellett volna lenni, aztán úgy voltunk vele, hogy teljesen mindegy, hát felvesszük kedvezményes kamatozású, aztán majd, ha úgy lesz, akkor végtörlesztjük, ha sikerül, akkor majd úgy kihoznunk az egészet, de mindegy, nem is erről akartam beszélni, csak ezt azért mondtam el, mert ugye nem szeretnék fals dolgokat mondani, hogy mi akkor aztán semmit nem veszünk fel hitelt, meg semmit nem veszünk törlesztőre, mert hát ez nyilván törlesztőre sikerült, de a ház az egy olyan dolog szerintem, amit Magyarországon, ha valaki házat vásárol, és egy ekkora értékű házról beszélünk, akkor azt nagyon-nagyon kevesen tudják megtenni, hogy így zsebből kipengessék, és ne vegyenek fel hozzá semmilyen hitelt, még mondjuk a támogatáson felül is. Én azokról a dolgokról beszélek, amikor nagyon sok olyan használati tárgyat, gépeket, ilyesmiket lehet már mostanában megvenni részletre, mint a mosógép, telefont. Hát a telefont különböző szolgáltatóknál mindenféle telefont tudtok előfizetéssel együtt részletre megvenni, de eszméletlenül sokat fizettek rá, hogyha ilyen törlesztőre veszitek meg például a telefont. Nagyon sokat, mert például, mint amit el is mondtam, hogy nekünk nincs egy nagy előfizetésünk. És én egyébként nézegettem egyszer a szolgáltatóknál ezeket a részletre vásárolható telefonokat, és mindegyik veszteségesen jött ki, de javítsatok ki, ha ez nem így van, mert lehet, hogy nem ástam bele magam rendesen, de például, hogyha mosógépet is, vagy szárítógépet, vagy bármi ilyesmit megvesztek törlesztőre, vagy az autót ugye leasingre, ott is ráfizetés van, mert ott is ugye kamatozik. Attól függ nyilván, hogy mekkora összegről beszélünk, meg milyen a futamidő, de mert akkor nem lenne érdekük nektek részletre adni, ha nem lenne ráfizetés. Úgyhogy mi azt az elvet valljuk, és azt szerint próbálunk meg, még eddig sikerült is élni, hogy amire nincs pénzünk, főleg ugye ilyen kicsi dolgokban, hát meg nem is annyira kicsik ezek már, amire nincs pénzünk, azt egyszerűen addig nem vesszük meg, amíg nincs rá pénzünk. De szerintem ezen érdemes elgondolkodni. És tudom, nagyon megosztó. Tudom, hogy nagyon sokan nem értettek ezzel egyet, és van rá magyarázat, hogy nincs igazam. Ezt is elfogadom. De nekem ez a meglátásom, mi maradunk ennél. És továbbra is várom a tieiteket, de kérlek, ne vitatkozzatok. És én nem akarom senkinek megmondani, hogy mit csináljon. Még egyszer is mondom, ne úgy vegyétek ezt a videót, hogy én meg akarom itt mondani nektek a tutit, mert ez nem így van, abszolút nem célom. Én tényleg igyekszek, kedvesen, szeretettel, ötletként felsorolni, hogy mit, hogy csinálunk, aztán ha sikerül belőle valamit a magadévá tenned, vagy szeretnél egyáltalán, akkor egészségedre, ha meg nem, akkor azt is elfogadom. De köszönöm, hogy végignézted ezt a videót. Találkozzunk majd egy következőben, addig is puszilok mindenkit. Sziasztok!